Anthony és Joe Russo a Marvel filmes univerzum legjobb műveit készítették. Egy szakasz lezárult a karrierjükben, és ezek után olyan akciófilmek mögé álltak be producernek, mint a Mosul Ostroma vagy a Tyler Rake a kimenekítés. A Cherry hosszú idő után az első rendezői munkájuk a szuperhős szénán kívül, így sokan köztük én is kíváncsian várták, hogy na vajon mi lesz ebből. Névtelen hősünk, akire a stáblistán amúgy csak a címszereplőként hivatkoznak, egy átlagosnak mondható tinédzser. Főiskolán megismerkedik élete szerelmével, majd egy ideiglenes szakítás miatt bevonul a seregbe. Hazatérve nem tud beilleszkedni a társadalomba, és hiába lesznek újra együtt álmai asszonyával, a posztraumás stressz, a drogok és a bűnözés világa felé sodorják. A Cherry a milliószor felhasznált formulával indítja a cselekményt. A történet végét látjuk, amint a főhős bankot készül rabolni, majd lebontva a negyedik falat kiszól hozzánk nézőkhöz, hogy elmesélje, mi vezetett idáig. Ez önmagában nem hiba, felkelti az érdeklődést, hiába tudjuk, hol vezetnek majd az események. A film 6 szegmensből áll, a fiatal srác életszakaszait körbejárva. Az iskolai évektől kezdve a háborún át egészen a drogfüggésig, rablásokig. Bőven van lehetőség és tartalom az alapanyagban, ami az Azonos című regény adaptációja, Russzóik azonban nem tudtak mit kezdeni vele. Nem indul olyan rosszul ez a majd 2,5 órás kávária, de a sekélyes szerelmi szál már eleve intőjelnek bizonyult, végül okkal. Olyan érzésem volt, hogy a rendező páros valami eposzi méretű, megmondó szatírát akart készíteni masszív társadalomkritikával. Ezt úgy tervezték tető alá hozni, hogy megnézték a Bőrnyakúakat, a Trainspottingot, néhány romantikus drámát, bankrablós filmet, majd ezek elegyét gyúrták össze. Mindenből egy kicsit. Az eredmény? Egy magát elképesztően fontosnak és fajsúlyosnak beállító, közben teljesen széteső, kaotikus káosz. Egymásra hányt jelenetek garmadáját látjuk mindenféle megalapozottság vagy mélység nélkül. Fájdalmasan elcsépelt módon járja körbe a háború borzalmait, a PTSD hatását, vagy épp a drogfüggést és annak következményeit. Aki szerint ez hiteles vagy részletgazdagon van ábrázolva, az látott már filmet a témában? Ezt most bármi nemű rossz indulat nélkül kérdezem, komolyan fel nem fogom, hogy aki mondhatjuk, hogy jártas a témában, erre egyáltalán hogy mondhatja, hogy átélhető? Nincsenek karakterek, akikért izgulni lehetne, a főhős kezdetektől fogva nagyon szenved, fogalmunk sincs miért, de már a szakítás előtt ordít belőle a világfájdalom, mert szegénynek valamiért nagyon rossz. A szülőket nagyjából fél percig látjuk, hopsz, itt mondjuk pénz kell, aztán a drogos kaland után, jaj, ne kerülj a lányom közelébe, majd egyszer csak eltűnnek. Oké, köszönjük, sok szükség volt erre. A szegmensek köz semmi következetesség, semmi kohézió nincs, csak egy fárasztó zsánerkoktél próbálnak lenyomni a torkunkon. Mi volt Russzóék célja ezzel? Mi volt az üzenet? Hogy a háború pokol? A drog rossz? Mindig van visszaút, csak erő kell hozzá? Oké, ezt egy velős drámával megspékelve el is lehetne mesélni, de attól, hogy valakinek szimplán rossz, nem lesz valami egyből drámai. Tom Holland igyekszik, ügyes színész, de erre a szerepre szerintem nem feltétlenül volt jó választás. Becsületére legyen mondva, rajta egyáltalán nem múlt semmi, marha jót alakít, de sajnos nem tudtál jobbá varázsolni az élményt. A Cherry 140 perce fokozatosan válik kínszenvedésé, a végén már tényleg röhögni tudtam csak kínomba, és hiába diktál korrekt tempót a film, hiába van egy sajátos hangulata, ha egy folyamatosan széteső zagyvaság a végeredmény. Megvolt benne a lehetőség, és sejtelmem sincs, hol mehetett félre a dolog, de a Russzó testvérek világfájdalomban szenvedő felszínes műfajkavalkádja egy igazi bizarr anomália lett. Ha a Marvelen kívül csak ennyire képesek, akkor szerintem inkább maradjanak a szuperhősöknél. Alapvetően empatikus ember vagyok, de nálam a Cherry nagyon félre ment, egyáltalán nem tudtam se izgulni, se együtt érezni a karakterekkel, csak egy majdnem 2,5 órás szenvedés pornó volt, mondhatni céltalanul. Úgyhogy én adok a filmre 40%-ot. Ennyi lettem volna, ha tetszett a videó, akkor lájkolj és iratkozz fel, ha gondolod, kövess Facebookon vagy Twitteren, a linkeket megtalálod a leírásban, aztán legközelebb találkozunk. Csácz!